Ugye itt megint csak máshogy kezdődik a vonal, ez is egy írásvariáció, itt így kezdődik. Én írásvizsgálattal foglalkozom, írás azonosítással, ez nagyon fontos. Általában ide szokta vigyezteni az évszámokat erre a részre, ami itt azért eltér. Általában van egy vitatott vagy egy kérdéses aláírás, kézírás, és azt kell összehasonlítanom. De ugye hát vannak az írásvariációk, most például mutatom ez a része, tehát az aláírás befejező része, ez a vonal, ami így most lefelé tart. Ugye? Szintén. Viszont itt meg ugyanúgy visszakanyarodik, mint a mi esetünkben. És megmondani, hogy az írta-e, akiről ezt feltételezzük. A megjelölt számok, tehát amelyik azok az egyezésekre utalnak. Igen, tehát ami ott... piros színnel van, azok az egyezések, és akkor ezek a szakértői véleményben végig vannak véve, és ugye itt rajzolom. Ha az ember eléggé belássa magát egy konkrét típusba, akkor hajlamos azt gondolni, hogy mindent tud róla. Ismeri a fejlesztés körülményeit, a specifikációkat, a hozzá kapcsolódó legendákat, és hogy kik vettek részt benne. És hát, ha van ilyen autó, aminél ezek érdekesek, akkor az a Honda NSX. Viszont ez a konkrét darab, ami itt áll ebben a garázsban, egy picit most még talán ezeknél is több. Az írás sajátosságok elemzése és összehasonlítása után gyakorlatilag azon gondolkodom, hogy mivel tudom megmagyarázni az eltéréseket, és azért itt 3 rendkívül íráskörülmény is van. Ugye a felület, a toll és a testhelyzet. Ha csak ezt látnám, akkor eltérésnek jelölném, de mivel hogy van ez a variáció is, ami a mi aláírásunkban van, ugye ez sem már annyira meredek, hanem egy kicsit vissza. Itt például teljesen egyenes. Sajnos vagy szerencsére, de az NSX formatervének sosem volt esélye sem elkopni, hiszen sosem árasztotta el 100 000 számra az utcákat. Ez a formaterv a Pininfarina műve, de mégsem lehet rá azt mondani, hogy olyan olaszos lenne, mert bár a Ferrari volt a kitűzött fejlesztési cél, hogy jobb autót kell csinálni, mint egy Ferrari, ettől függetlenül végtelenül japán. Annak ellenére amúgy, hogy minden egyes elemét már mintha láttuk volna valahol. Az eleje, főleg így pirosban, a bukólámpákkal, az Ferrari. Ahogy tovább megyünk, látjuk az A-oszlopot, a tetőt, a B-oszlopot, tehát magát a kabint, az egy Corvette-re emlékeztet. Viszont itt a B-oszlopnál véget ér minden hasonlóság, és innentől csak simán űrhajó, még mindig, így 32 évvel a bemutatója után is. Tényleg, az az A-oszloptól induló, törés nélkül egyenesen nyújtózkodó vonal határozza meg az autó egész formatervét. Egy csoda. És hát most 2021 van, de nemhogy nem kopott el, igazából még sosem volt ennyire markáns. Mit is mondod? Meddig tart, mire ezen úgy végigrágja magát? Ennyi, rengeteg nyersanyagon? Hát, gondolom ez most már itt egy szelektált... Napokig. Ez itt már egy szelektált... Igen. Tehát nyilván azokat választom ki a nagy egészből, amikkel tudok mit kezdeni. Gondolom itt azért sokkal több nyersanyaga volt, mint általában az összehasonlításokhoz. Az a helyzet, hogy a főiskolán azt tanultam, hogy az a jó szakértő, akinek minél több mintája van. Aki akár csak érintőlegesen is foglalkozott ezzel az autóval, az valószínűleg ismeri a tényt, hogy ennek a fejlesztéséből és a finom hangolásából a 3-szoros Forma 1-es világbajnok Senna is kivette a részét. Ugye Ayrton Senna, aki 94-ben tragikus balesetben hunyt el. Őt a hazájában
nagyjából Istennel egy szinten kezelték a brazilok, viszont a versenypályán egy kifejezetten megosztó személyiség volt. Kegyetlenül is tudott viselkedni, tehát ha veszélyeztették a pozícióját, szó nélkül kilökte az ellenfelét, ugyanakkor voltak a végtelenül emberi megmozdulásai is, például amikor 92-ben a belga nagydíjon megmentette Erik Komát, félbeszakítva a saját futamát, ugye félre állt leállítani az autóját, amíg odaértek a mentősök. És hát az NSX tulajdonosok szeretik azt mondogatni, hogy minden NSX-ben egy kicsit tovább él a legenda, de ebben a konkrét autóban talán egy kicsit jobban, hiszen itt van az aláírása. Általában papír alapon dolgozunk, és ugye ez egy gépjárműre volt felfestve, ez az aláírás. Általában golyóstól, filctól, tehát vékony rostollas írásokat, aláírásokat vizsgálunk, ceruza, ez pedig hát egy vastag rost íron feltételezhetően, illetve hát általában a normál testhelyzetben ülök és aláírok, vagy írok, illetve állva írok, de semmiképpen nem valahogy így, hogy az autónak függőlegesen erre az alkatrészére rögzítette az aláírását Senna. Nagyon sok esetben ilyenkor az eltérés magyarázható a rendkívüli íráskörülménnyel, a rendkívüli testhelyzettel, a rendkívüli tollal, a rendkívüli írásfelülettel. Tehát talán az írásszakértő jobban talál magyarázatot az eltérésekre. Itt van az aláírása, ráadásul egy bizonyos Fejernek címezve. Fejer Guy Ligier beceneve volt. Guy Ligier nem futott be különösebben sikeres Forma 1-es karriert, 1967-ben szerzett egy világbajnoki pontot a Brabham kormánya mögött, viszont miután megszedte magát, visszatért a versenyzés világába, ám már mint csapatfőnök, a Ligier csapat főnökeként. Egészen 1992-ig működtette a csapatát, és hogy nem, 92-ben Monacóban találkozott Sennával, aki régi jó ismerőse volt, és ő akkor vette ezt az NSX-et, és mondta a brazilnak, hogy hát mennyire fantasztikus ez az autó, több sem kellett, hogy Senna elrohant egy alkoholos filcért, és dedikálta Ligier autóját. A jelenlegi tulajdonosa ezt az autót Guy Ligiertől vette néhány évvel a halála előtt, és annyira megtetszett neki ez az aláírás dolog, hogy megvizsgáltatta egy igazságügyi írás szakértővel, aki kiállította arról egy szakvéleményt, hogy az elérhető információk birtokában úgy tűnik, hogy ez egy eredeti aláírás. Ami nagyon érdekelne, hogy hogyan készítette a vizsgálatot, amikor egy képet megnyit, akkor mit néz? Amiket fényképeztem. Egy csomót ugye csinál az ember, és akkor itthon szépen elkezdi bogarászni, és akkor amelyik a legjobb, azt használja fel. Tehát ezt választottam ki, és akkor ugye megszerkeztem. És akkor hogy megy tovább? Egész egyszerűen... És akkor ugye írom, hogy ez a gépjárművön lévő vizsgálandó aláírás. Szándékosan nem azt írtam, hogy vitatott vagy kérdéses. Mi 92 Monaco. Sok aláírást adott ő, hogy könnyű volt ilyeneket találni az interneten? Igen. Ugye megjelölöm mindenhol a forrást, tehát gyakorlatilag, hogyha rá kattintunk, akkor látjuk is, hogy hol van. És ha jól látom, ezek mind papír aláírások, ez ilyenkor megkönnyíti, vagy megnehezíti az összehasonlítást? Várjon egy picit, mindjárt jön egy ilyen, ami egy sisakrostéjon lévő aláírás. Tehát ez már szintén nagyon spéci. Úgyhogy nem csak ezt kell vizsgálni, hogy rendkívül íráskörülmény van, hanem azt is tudni kell, hogy egy embernek az aláírása bármennyire is automatikus, élete folyamán változik. És hogy itt a Senna aláírásánál is láttunk egy csomó olyan, illetve hát olyan vonalvezetéseket, főleg az aláírás végénél, ahol visszahajlik, vagy ahol egyenesen fut le, kevésbé hajlik vissza. Ezeket úgy hívják, hogy írásvariációk. Tehát ezeket is szem előtt tartom. Nagyon fontos az, hogy az aláírások, vagy kézírás, amit vizsgálok,
Az összehasonlító minták körülbelül abból az időszakból származzanak, amely időszakból származik a vitatott írás, amit tulajdonképpen vizsgálok. Tehát itt azért elég szerencsém van, mert hogy 92-ből, 93-ból elég sok összehasonlító anyag volt. Rendkívül szórakoztató volt a munka, mert nagyon érdekes volt az interneten végigböngészni az ő aláírásait, meg hogy egyáltalán hol találom meg, milyeneket találok. Ha az ember rácsúszik ezeknek az ereklyéknek a gyűjtésére, akkor nincs megállás. Itt van például ez a bukósisak, ami nem olyan, ha nem az. Illetve hát az egyik az, hiszen nyilván Senna több bukósisakot használt. Ez a konkrét darab neki készült, Cid Mosca festette, ahogy az összes többi bukósisakját. Ugye a színei, a brazil zászló színeire építkeznek. És ugyan Senna sosem viselte, de ettől még egy neki készített eredeti bukósisak, és azt hiszem nem lehet jobb helye, mint egy NSX csomagtartójában. Ugye itt megint csak máshogy kezdődik a vonal, ez is egy írásvariáció. Az egyik része, hogy a vitatott anyagot részletekbe menően elemezzük, illetve az összehasonlító anyagot is részletekbe menően elemezzük, több anyag tekintetében összehasonlítjuk egymással azokat is. Tehát külön-külön elemezzük az anyagokat, és utána a végén, amikor feltártuk az írás sajátosságokat, akkor összehasonlítjuk egymással. Itt így kezdődik, itt pedig így kezdődik. Jelen esetben én összesen egyetlen egy eltérést találtam. Itt szedem ki az írás sajátosságokat, amiket a véleményben részletezek, de itt illusztrálom, hogy mik azok, amik pirossal vannak írva, azok az egyezések, és akkor itt egy kis eltérés, ugye, hogy itt egy kicsit így behajlik ez a vonal. Amíg nem vezettem Honda NSX-et, nem értettem, mi ez a cirkusz körülötte, mert hát mondjuk ki, 270 lóerő már 1989-ben sem volt egy veszélyes szám. Viszont ez az az autó, ami megtanít arra, hogy mennyire sok dolog van a lóerő előtt a sorban, amikor egy jó sportautót építenek. Az első és talán legfontosabb az az ergonómia, ahogy ülünk, ahogy vannak körülöttünk a kezelőszervek. A Honda ide növesztett 2 konzolt, hogy a legfontosabb dolgok, tempomat, elakadásjelző, lámpakapcsoló és hasonlók, azok a kormány elengedése nélkül elérhetőek legyenek. Aztán itt van a váltókar, ugye szokták emlegetni az arasz szabályt, hogy arasznyi távolságon belül kell lenni. Most ez nem arasznyira van, hanem nagyjából 3 ujjnyira. Aztán még szintén nagyon fontos, az a kilátás, ahogy kilátunk az autóból. Az egyik kedvencem az, hogy a műszerfal tetővonala, ahol találkozik a szélvédővel és a géptetővel, az nagyjából így mellmagasság alatt van, ezért az ember lenéz az autó erejére, és amikor húzza az íveket egy szerpentinen vagy egy versenypályán, mindig tudja, hogy éppen hol van az autó, mert az a jellegzetes domborulat az megmutatja, ezt tudják amúgy a Porsék is. Nagyon vékonyak az oszlopok, és úgy általában az egész kabint úgy alakították ki, ahogy azt inspirálták az F-16-os vadászrepülők, hogy minél jobb legyen a környezet átláthatósága. Ez egyrészt jó akkor, amikor gyorsan akarunk menni, és jó akkor, amikor csak egy autónak akarjuk használni. Az egyik legnagyobb kihívás az NSX fejlesztése során az alumínium karosszéria volt, ugyanis ez itt egy könnyű fémmonokok szerkezet. Viszont addig nem létezett ilyen az iparban. Nem volt olyan alumínium ötvözet, amiből létre lehetett volna hozni egy autót. És hát igazából ez sem egy ötvözet. Az autó különböző részegységeihez 3 különböző alumínium ötvözetet használnak. A nyers kaszni meztelenül, de már felületkezelve mindössze 210 kg. De persze alumíniumból van még a motor, alumíniumból van még a futómű, sőt a hátsó szárny az porózus papír összepréselve, műgyantával összedolgozva. Minden a súlyról szól. És hát ebben a középmotoros sportautó ligában az 1,3 tonna már akkor sem volt egy nagyon durva szám, sőt, mai szemmel meg aztán végképp nagyon könnyűnek számít. Az NSX R, a kikönnyített, kvázi pályahasználatra szánt gyári modell, az 1250 kg alatt állt meg. Nevetséges súly ahhoz képest, ahogy motorizálták.
A Honda az NSX-szel egy Halo kárt akart, egy olyan autót, ami miatt a tömegek elfelejtik a Civicek, Accordok és Legendek tömegét, és valami sokkal vágyhatóbbal azonosítják a gyártót. És mivel akkoriban eléggé futott a szekér a Forma 1-ben, ezért az NSX kizárólag középmotoros lehetett. Mert hát ez a legjobb felépítés, hogyha gyorsan akarunk menni, hiszen hogyha orrmotorunk van, bizonyos tempó fölött az autó letúrja az elejét az ívről. Hogyha farmotorunk van, mint egy korabeli Porsche-ban, akkor váratlanul lerántja, megpördülünk. Viszont, hogyha középre tesszük a súlyt, akkor egy nagyon semlegesen viselkedő, nagyon nagy oldalgyorsulásokat elérni képes autót kapunk. Nagyon érdekes, hogy a mérnökök a korai teszteket azt mindenféle középmotorosra reszelt Honda Citic-kel, meg Honda CRX-ekkel csinálták, amiknek egész egyszerűen berakták a hátsülés helyére a motorját, és randalíroztak vele a Honda vállalati parkolójában. Annyira megragadta őket a középmotoros vezetési élmény azokban a kis gyöszökben, hogy hozták tovább az NSX-be. És milyen jól tették. Mert az egy dolog, hogy nagyon jó vele kanyarodni, tényleg nagyon jó, de az autónak a formavilágát is meghatározza az, hogy itt van benne a motor. Attól tud ennyire dögös lenni, attól ilyen alacsony az eleje, és attól ilyen hosszú. Ugye a mérnököknek meggyűlt a baja az alumíniummal. Korábban nem készült autó könnyűfém karosszériával nagy szériában, az NSX 3 évvel előzte meg még az A8-as Audit is. És hát nagyon értékesek voltak a Forma 1-es pilóták visszajelzései. Senna és Satoru Nakajima vezette az autót, ők javasolták, hogy merevíteni kell rajta, mert nagyon törékenynek érződik. És többek közt a Nürburgringen is futott az autó, ez volt a Honda első nem Japánban lévő tesztcentere, és nagyon kisipari módon dolgoztak még, tehát futott egy kört az autó, a pilóta mondta, hogy hol érzi gyengének, hogy hol torzul, hogy hol tekeredik, a mérnökök behegeztettek egy merevítést, majd az autó visszament a pályára, és így folytatták, amíg az egész olyan nem lett, mint egy kifaragott kődarab. Az adatokat betáplálták egy Cray szuperszámítógépbe, ami kiszámolta, hogy hova kell alumínium elemeket elhelyezni, hogy a lehető legmerevebb legyen a szerkezet, és ezzel sikerült elérni, hogy minimális súlynövekedés mellett a kész autó több mint 50%-kal merevebb, mint a korai prototípusok. Az NSX a japán gazdaságnak abban az időszakában született, amikor mindenre, de tényleg mindenre volt pénze a gyártóknak. Például a Honda felkérte a Yokohamát, hogy direkt az NSX számára fejlesztenek ki egy gumiabroncsot. És hát neki is álltak úgy jó japánosan, 10 különböző mintázatot próbáltak végig, 100 különböző keveréket, és több mint 6000 gumit fogyasztottak el, mire meglett a tökéletes kompromisszum. És hát a tökéletes kompromisszum amúgy abban áll, hogy a hátsó gumik egy egész kicsit más keverékűek, mint az elsők. Ezek itt az autó gyári 15-ös felniei, az autó gyári szerelésű Yokohama abroncsai, gondolom manapság nagyjából beszerezhetetlenek, így ezen az autón most a ráncfelvarrott első generációs NSX-nek a felniei vannak egy mostani aktuális utcai sportgumival. Ez meg történelmi emlék. Az NSX zsenialitásának nagy része az a futóműből fakad, legalábbis én így laikusként is nagyon nagyra tudom értékelni ezeket a végletekig kikönnyített és szépen formázott könnyű fémelemeket. Tényleg minden alumínium ötvözetből van. De az igazán érdekes rész az az alumínium elem ott, a compliance pivot. Ennek az a szerepe, hogy eltünteti az úgynevezett bump steert. Ugyanis amikor az autókereke alulról kap egy ütést, akkor a kerék nem csak felfelé mozdul el, de minimálisan hátrafele is, viszont itt ugye támasztja a kormány összekötő, emiatt megváltozik a kormányszög. Viszont ez a compliance pivot úgy működik, a sok kis forgáspontjával és szilentjével, hogy ez az erő nem a csonkállványra hat, hanem a lengőkarra. Emiatt hiába mozdul hátra a csonkállvány a kerékkel együtt, nem változik meg a kormányszög. És az NSX-ben az a jó, hogy a mérnökök önmérsékletet gyakoroltak, nem szálltak be a számháborúba, nem kezdték el végtelenül felsrófolni a teljesítményt. Mert hát ez a kaszni, ez a futómű, ez a kormányzás jóval többet is elbírna, mint 270 lóerő. Viszont pont attól fantasztikusan kiegyensúlyozott és élvezetesen vezethető, hogy nem erősebb 270 lóerőnél. Ez a motor maga nem is egy különösebben nagy durranás, főleg, hogyha mondjuk a kortárs Suprához vagy a Skyline-hoz hasonlítjuk. Ez itt egy 3 literes V6-os, ugyanannak a C-motor családnak a tagja, ami a kortárs Honda Legendekben is volt, viszont már megkapta a VTEC vezérlést. Ez volt a második Honda, utcai Honda, amibe ez belekerült, ezért nyilván megváltozik a szerepnyitásnak a geometriája egy bizonyos fordulatszám felett, és hát ugye ez volt az első utcai autó,
titán hajtókarokkal. Ezekre azért volt szükség, mert lényegesen könnyebbek, így úgy lehet emelni a motornak a fordulatszámát, hogy a rezonancia nem károsítja az egységet. És hát meg is emelték, ez itt 8000-et forog. Változik a szívócső karakterisztikája, magasabb fordulaton egy kicsit hosszabb, és ha az ember jó szögből nézi, akkor látja, hogy ez nem egy olyan japánosan rendes motortér, hogy minden elvágólagos, az egész mintha egy picit megdőlne hátra. Ez azért van, mert a hengerenkénti dupla vezérműtengelyes motor nagy, tényleg sok helyet foglal, és csak úgy fért el az autóban, hogy minimálisan hátra döntötték. Próbáltam egy ilyen autót már korábban, fantasztikus a karaktere, és tényleg az benne a jó, hogy nem túl erős. És ez az egész autóra a leginkább jellemző élmény, hogy nem túl erős, nem túl nehéz, nem túl kemény a féke, nem túl feszes a futóműve. Kiad egy kerek egészt úgy, hogy semmi sem lóg ki sem erre. Egy ilyen végtelen, harmonikus állapot az NSX vezetése. Igyekszem mindig úgy megcsinálni, hogy tényleg érthető legyen, ha ránéznek, rögtön lássák, és ebben az esetben pedig annyira élveztem a munkát, hogy tényleg próbáltam bele ilyen különleges dolgokat belevinni, hogy például az előzményeket. A munkája során, tehát amikor például bíróságon dolgozik, akkor ott azért kimondhatjuk, hogy viszonylag nagy a nyomás, hiszen akár valakinek a szabadsága múlhat ezen a véleményen. Itt pedig az autó értékének egy jelentős része. Hogy kezeli ezt a nyomást ilyenkor, vagy ez ráhat a munkájára, vagy? Úgy kezelem a nyomást, hogy én mindig igyekszem a lehető legjobban csinálni. Tehát lelkiismeretesen, odafigyelve, minden részletre kiterjedően, alaposan dolgozni. Én mindig úgy csinálok minden véleményt olyan alaposan, hogy mindig arra gondolok, hogy ebből lehet egy bírósági ügy, amikor nekem oda kell menni, és el kell mondanom, hogy ezt miért írtam, miért ezt írtam, és hogy bármikor, akár 6 év vagy 10 év távlatából is meg tudjam védeni a diplomát. Mint a diplomát. Igen. Amikor nekiálltak kifejleszteni az NSX-et a 80-as évek elején, akkor kezdetben a Ferrari 328, majd később a 348 volt a cél, mint megugrandó léc, hogy ilyen autót kell építeni. És hát az NSX extremitásában, hangélményében, motorteljesítményében nem ért fel ezekhez az autókhoz, viszont megmutatta a világnak azt, hogy egy sportautó nem kell, hogy feltétlen elromoljon, tönkre menjen, használhatatlan legyen, hanem lehet vele járni, mint autóval. És ez a legfontosabb, hogyha valaki vesz egy ilyet, az nem nézegetni akarja, hanem autózni akar vele. Szóval a 348-as volt a cél, viszont 2004-ben az utolsó szériás NSX-R még a Ferrari 360 Stradale-val megegyező köridőt futott a Nürburgringen, 7:56-ot, pedig akkor a Ferrari már több mint 100 lóerővel erősebb volt nála. Tehát ezt is megtanultuk, nem? A lóerő az sokadlagos kérdés. Először jó autót kell építeni. És hát kezdem azt gondolni, hogy ennél jobbat azóta se csináltak.